Amerika segítsége nélkül Ukrajna kénytelen lesz visszavonulni, nyilatkozta Zelenszky egy amerikai lapnak. Köszönöm minden kedves hallgatót, én Szabó József vagyok, és ez itt a Világnézet. A mai témáink pedig az európai terrorveszély és az orosz-ukrán háború lesz. Vendégünk Kaiser Ferenc, biztonságpolitikai szakértő, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem docense. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Az Oroszországban történt terrortámadás miatt Európában újra magas a terrorkészültség. Bécsben és Londonban is több kísérlésről adtak hírt a hírek az orosz tragédia után. Több európai ország is a legmagasabb szintre emelte a terrorkészültséget a hosszú hétvége miatt. Mit tehet az egyszerű ember? Hiszen nyáron EB lesz Németországban, olimpia Franciaországban. Hogyan védekezhetnek az országok, illetve az egyének a terrorral szemben? Hát nagyon nehéz erre jó választ adni. Az egyik, hogy élni veszélyes, tehát ha beülünk az autóba, akkor sincs semmi garancia, hogy elérjük azt a helyet, ahova tartunk, bármikor történhet olyan baleset, ami akár halálunkhoz vezethet, de sérüléssel járhat. Valahogy így van ez a terrortámadásokkal is. Relatíve ritkán következnek be, tehát a statisztikailag nézzük, hála jó Istennek nem vezető halálok a terrortámadás, gyakorlatilag villámcsapásban halnak meg, talán csak ennél ritkábban a legfrissebb európai statisztikákban. Nyilván az, hogy közlekedés közben meghalunk, hogy az egészségtelen étkezés miatt szívinfarktus kapunk, az sokkal inkább elfogadott, mint az, hogy egy terrorista öljön meg minket. Sajnos az a baj, hogy majd megnézzük az elmúlt évtizedeket, visszavisszatérő jelleggel a különféle motivációjú terroristák által elkövetett támadások, azok újra meg újra felütik a fejüket Európában is. Ugyanakkor azt is le kell szögezni, hogy a legtöbb terrortámadásban muszlim ember öl meg muszlim ember, tehát a terrorista támadásokban meghalt áldozatoknak több mint a 90%-a az iszlám világban van. Bizonyos szintű éberséggel néhány dolgot meg lehet előzni, mondjuk ha fegyverdörgés vagy bármi van, akkor nem arra felé futunk, ahogy azt az újságírók szokták csinálni, hanem valahol valami védettebb helyre megyünk, de egészen egyszerűen ugye a terrortámadásoknak olyan az időzítése, olyan a végrehajtása, hogy pár perc alatt ezek lezajlanak. Ha éppen ott vagyunk, akkor relatíve keveset tehetünk az ellen, hogy kivédjük őket. Ilyenkor az ember le is bénul, nyilván nem vagyunk ahhoz hozzászokva, például lőjenek ránk. Meg kell tanulni ezzel együtt élni, hozzá kell tenni, hogy Európa mindezek ellenére messze a legbiztonságosabb kontinensek közé tartozik, de 100%-os biztonság nincs, bármikor keveredhet az ember olyan helyzetbe, hogy vészhelyzetben kell dönteni, nem csak terrortámadás esetén természetesen. Azt szokták mondani, hogy Európában inkább ezek a magányos terrorcselekmények a jellemzők, hogy ilyen csúnyán fogalmazak. Mekkora a valószínűsége annak, hogy egy ilyen Oroszországhoz hasonló támadás történik Európában? A valószínűség mindig ott van, bár most egy darabig ezeknek megvan a maga ritmusa, ciklusa. Tehát ha egy nagy terrortámadás bekövetkezik, pláne hogyha azt iszlamista hátterű, az iszlám államhoz, vagy korábban az Al-Qaidához köthető személyek hajtják végre, akkor a legtöbb európai országban vészüzemmódra kapcsolnak a titkosszolgálatok, a rendvédelmi szervek, tehát így igyekeznek a kapcsolataikat jobban kihasználva, szorosabban megfigyelni a radikalizálódott személyeket, fokozódik az éberség, jobban biztosítják a tömegrendezvényeket. Egy darabig nincs is ilyen támadás, mert a terroristák is pontosan tudják, hogy sokkal nehezebb ilyenkor egy sikeres merényletet elkövetni, aztán amikor lankod ez a figyelem, akkor szokott bekövetkezni egy ilyen nagyobb merénylet, de azok meg szinte kivéthetetlenek. Ahogy ön is említette, az elkövetők jelentős része úgynevezett magányos farkas. Ez nem azt jelenti, hogy nincsen társ,
az azt jelenti, hogy nincs fizikai társ, tehát a virtuális térben, az interneten radikalizálódnak ezek az emberek, nem csak iszlamista, hanem akár szélső balos, vagy szélső jobbos, vagy etnikai szeparatista motiváció alapján, és az interneten szereznek be minden szükséges információt, hogy hogyan kell egy ilyen támadást elkövetni. Nyilván az internetes forgalmat is igyekeznek keresőmotorok, mesterséges intelligencia, stb. Segítségével ellenőrizni az államok, de olyan mennyiségű információt kell folyamatosan szűrni, ami gyakorlatilag lehetetlen. Ezért is van az, hogy újabb és újabb emberek százait, néha ezreit veszik fel azokhoz a nagy nyugati, meg egyébként gondolom ugyanígy keleti titkosszolgálatokhoz is, csak az nem sajtónyilvános, akik az internetforgalmat igyekeznek átvizsgálni, a gyanús oldalakat letiltani, vagy megfigyelni, hogy kik látogatják azokat. De ez gyakorlatilag szélmalomharc, szinte 100%-ban nem lehet biztosan azt mondani, hogy soha senki nem fér hozzá illegális tartalmakhoz, mert az internet nem így van összerakva, tehát nem a cenzúráról szól, pláne nem a nyugati világban. Kicsit áttérve az ukrán háborúra. Putyin azt nyilatkozta a terrorcselekménnyel kapcsolatban, hogy tudjuk, hogy a bűncselekményt radikális iszlamisták kezével követték el. Minket az érdekel, hogy ki a megrendelő. Ki lehet a megrendelő? Valaha nyerhetünk tényleg objektív bizonyságot erről, hogy ki rendelte meg ezt az egész cselekményt? Hát ugye itt kettő dolgot kell megemlíteni. Az egyik maga az elkövetési módszer, az elkövetők személye, meg minden arra utal, hogy ez az iszlám állam volt. Ugye radikális iszlamista merénylők szoktak ilyet csinálni, gondoljunk a párizsi Bataclanra, a nizzai gázolásos merényletre, hasonlóan a Németországban a karácsonyi vásárokon elkövetett támadásokra, a brüsszeli robbantás sorozatra, tehát ez a tömegben, tömegközlekedési eszközökön elkövetett indiszkriminatív, tehát bárkit megcélzó, lényeg az, hogy sok ember hallja meg, és nagyon brutálisan. Ez a tipikus elkövetési módszere. Tehát ebből a szempontból egész biztos, meg ugye maguk az elkövetők is, hát hogy bevallották, aki látott képeket, azokat az embereket olyan brutálisan megkínozták az orosz titkosszolgálatok, hogy valószínűleg én is, bárki, aki hallgatja, egy-két napon belül, vagy egy-két órán, de akár perceken belül is bevallotta volna, hogy ő az elkövető, csak annak érjen vége. Tehát maguk az oroszok sem titkolják azt, hogy iszlamista hátterűek a támadók. Ettől külön kell választani azt, hogy Moszkva azt mondta, hogy ki lehetett a megrendelő. Az iszlamista merénylőknek a megrendelője kvázi Allah. Az ő kifordult logikájuk szerint Isten megjutalmazza őket haláluk után, akár azzal, hogy a paradicsomba kerülnek, a csodás jobb élet vár rájuk, hiszen a hitükért haltak meg, a hitükért vívott harcban haltak meg. Ez a második része a történetnek inkább arról szól, hogy Putyin megpróbálja az Ukrajna ellen most már több mint 2 éve zajló, és nem annyira sikeres háborújának a narratívájába benyomni ezt a terrortámadást is. Ugye az elmúlt hetek arról szóltak Oroszországban, hogy a terrortámadás óta eltelt időszak, hogy mindenér Ukrajna hibás, illetve az Ukrajnát leginkább támogató nyugati országok, jelesül Nagy-Britannia és főleg az Egyesült Államok, tehát ők, valamint az ukrán titkosszolgálatok, ugye az ukrán belső elhárításnak a vezetőjét meg is nevezték, hogy személy szerint ő rendelte meg a terrortámadást. Ez nyilvánvalóan ordas hazugság, Ukrajnának ez igazán semmi érdeke nem fűződött, hiszen ezzel csak olajat öntött volna, mint ahogy meg is történt a háború tüzére. Az orosz társadalom jelentős része, akit leginkább csak az orosz társadalom,
az orosz társadalom jelentős része, akit leginkább csak az orosz propaganda, a kormányzati propaganda ér el, most már ténylegesen úgy tudja, hogy az egészért Ukrajna hibás. Tehát Putyin ezzel a háborúját legitimálta, igyekszik önkénteseket toborozni, de legalábbis az orosz lakossággal tudomásul vetetni azt, hogy hát ezek ellen a gonosz terroristák ellen még több pénzt, még több férfit kell bevetni, még több fegyvert kell bevetni, hogy több ilyen terrortámadás ne legyen. Ez nem így működik. Értelemszerűen a terrorizmus ritkán megy állami szintre. Ha igen, azra egyébként pont maga Oroszország számos szempontból a jó példa, de egészen egyszerűen itt Oroszországot igazán nem is érdekli, hogy ki lehetett a megbízó. Valószínűleg a megbízó egy iszlamista hátterű radikális pénzember, akinek volt elég pénze, meg kapcsolati köre, hogy egy ilyen egyébként nem túl bonyolult merényletet megszervezzen. Több ezer tömegrendezvény lehetett Oroszországban azon az adott hétvégén, foci meccsektől kezdve, koncerteken át, kézilabda meccsig, vízilabda meccsig, jégkorongig, nagyon, nagyon népszerű Oroszországban, tehát rengeteg olyan potenciális célpont, ahol egy ilyen mészállást végre lehet hajtani. Ezeket fizikailag nem is lehet mind megvédeni. Nyilvánvaló történt egy fiaskó, de ha azt mondom, hogy ez azért van, mert a világ legerősebb országa egy másik SZBT állandó tag, meg az az Ukrajna, akivel háborúzok, szervezte és rendelte meg ezt a merényletet, akkor már is azt lehet mondani, hogy én mindent megtettem, de hát ekkora túlerővel szemben sajnos tehetetlen voltam. Ellenben rögtön megtaláltam, hogy ők a felelősök, és megvédem a népet a további ilyen támadásoktól. Ahogy említette is, úgy tűnik, hogy a terrortámadás valamennyire aktivizálta az oroszokat. Ezzel szemben úgy tűnik, mintha a nyugat kezdene egy kicsit belefáradni az ukrán háborúba. Ahogy ugye adásunk elején mondtam, Zelenszky azt nyilatkozta, hogy Ukrajna kénytelen lesz kis lépésekbe visszavonulni, ha nem érkezik meg az amerikai katonai segély, míg a Világbank arra hívja fel a figyelmet, hogy Ukrajna már jövőre csődbe mehet, ha a nyugati országok nem lesznek hajlandóak elengedni, vagy átstruktúrálni az adósságaikat. Mi a helyzet most Ukrajnában? Merre halad a nyugati támogatás? Az európai országok döntő többsége még Ukrajna mögött áll. Nyilván az orosz barát propaganda mindig kiszokta hangsúlyozni, mekkora fordulat történt. Szlovákiában valóban, ugye Ficó személyében egy Moszkvával sokkal megértőbb, és az orosz álláspontot sokkal inkább elfogadó politikus vezeti Szlovákiát, de hát nem Szlovákia Európa legerősebb állama. A meghatározó nyugati országok, Nagy-Britannia, Franciaország, Spanyolország, Olaszország, Svédország, Németország esetében ez a támogatás még adott. Itt a nagy kérdés, hogy az Egyesült Államokkal mi lesz, hiszen Washington az egyik legkomolyabb pénzügyi donor, fegyverszállítások tekintetében pedig kifejezetten ő a legfontosabb, hiszen az Egyesült Államoknak van messze a legnagyobb hadereje a NATO-ban, ugye 1.300.000 pár tízezer fős, ez mérten irgalmatlan lőszer és más egyéb fegyvertartalékokkal. A legegyszerűbb ebből átadni Ukrajnának, és az Egyesült Államoknak van a legnagyobb gyártókapacitása. Most, amit látunk, az az, hogy az Ukrajnának, és egyébként ezzel összekapcsolva az Izraelnek szánt pénzügyi és katonai segélye, az jelenleg az amerikai elnökválasztási harcnak, két nagy pártnak a hatalomért vívott küzdelmének az áldozata. Most megint próbálkoznak egy megoldással a demokraták, hogy valahogy átpréseljék. De ugye nagyon bonyolult helyzetben vannak, mert a képviselőházban a republikánusok vannak többségben, akik már csak dafke sem hajlandóak ezt elfogadni. És abban valóban igaza van Zelenszky elnök úrnak, hogy jelentős amerikai támogatás nélkül Ukrajna folyamatosan területeket fog veszíteni. Azon vitatkoznak, azon meg de pláne, hogy ezért Oroszországnak milyen árat kell fizetni.
De azt kell látni, hogy Oroszország főleg a kisebbségeit küldi a vágóhídra, tehát főleg közép-ázsiai, kaukázusi és távol-keleti fiatalok halnak meg. Ugye a régi birodalmi hagyomány, hogy a felsőbbrendű faj, jelen esetben az orosz, az ne nagyon vérezzen a harcmezőn, arra vannak a polgárok, akik döntő többsége eleve gazdaságilag leszakadt, mély szegénységben lévő régiókból érkezik, tehát ők azok, akiket még motivál is az az orosz viszonylatban relatíve magasnak számító fizetés, amit a háború miatt most az orosz haderő a katonáinak biztosít. Jó is, hogy említette magát a toborzást. Putyin újabb 150 000 fős mozgósítást jelentett be, miközben az ukránokról is azt hallani, hogy folyamatosan mozgósítanak. Hogyan állnak most a hadseregek? Mit lehet erről elmondani? Mondjuk ez az újabb 150 000 ember az orosz hadseregben fog bármit változtatni a mostani képleten, vagy csak arról van szó, hogy akik eddig a fronton voltak, azokat most már hátrébb kell venni, mert kifáradt a hadsereg? Ugye az Oroszországnál az a 150 000 fő, ez az évi kétszeri sorozással kapcsolatos össze. Márciusban és október-november fordulóján van egy-egy sorozás, nagyjából 150-170 000 fiatalt vonultatnak be. Itt viszont van egy mondjuk úgy olyan kötelező érvényű vállalása az orosz elnöknek, hogy ezeket a 18-19-20 éves fiúkat nem küldi a frontra. Tehát ez a sorozás, ez nem elsősorban a háborúról szól, ez menetrendszerűen következik be. Az orosz egy sorhadsereg, eleve a 140 milliós népességből a több mint 1 milliós haderőt máshogy nagyon nehéz is lenne fenntartani. Oroszország ráadásul úgy érzi, hogy mindenki fenyegeti, a NATO, a kínaiak, most talán kevésbé hangsúlyos, hiszen legalábbis nyíltan, hiszen Kína jelenleg úgymond a barátjuk. A mozgósítás az ettől függetlenül zajlik. Oroszország folyamatosan toboroz katonákat a háborúra, főleg idősebb, 25 évesnél idősebb férfiakat. Őket elsősorban magas fizetéssel igyekszik megnyerni. Másik nagyon komoly toborzási megoldása az oroszoknak, ami hát mondjuk úgy nem egészen a nemzetközi jognak megfelelő, hogy a börtönökből szabadítják rá az orosz társadalom szennyét az ukránokra, tehát rablógyilkosok, csoportos nemi erőszaktevők is kapnak amnesztiát, hogyha elmennek a frontra. Több 10 000, egyes források szerint már akár több mint 100 000 rabot hoztak ki az oroszok a börtönökből. Ezt egyébként nem is az orosz haderő kezdte, hanem az egykori Jevgenyi Prigozsinnak a Wagner csoportja. Tehát Oroszország ezt folyamatosan csinálja, emellett ugye rengeteg hír van arról, hogy Szerbiában, Kubában, meg egyes afrikai országokban is igyekszik toborozni pénzért Oroszország. Ugye itt is van egy nagyon fontos dolog, hogy Szentpétervár, vagy Moszkva, meg a más fontos orosz nagyvárosok lakossága az annyira ne érezze a bőrén ezt a háborút. Ukrajna valóban rosszabb helyzetben van, eleve a népessége sokkal kisebb, tehát 142 millió orosszal szemben még a háború előtt ugye mind a két országból nagyon komoly elvándorlás volt a háború miatt. Ukrajna esetében ez majd 10 milliós, tehát állt 43 millió ukrán. 1-3,5-hez volt a népesség aránya. Értelemszerűen Oroszország 3,5-szer több embert tud a frontra küldeni, értelemszerűen az Oroszország nem lépheti meg. Ukrajna viszont mindenkit, akit utol tud érni, aki nem ment nyugatra, aki alkalmas erre, akár fizikailag, akár mentálisan már mozgósított, mert Ukrajna a túlélésért harcol. Ukrajnában valóban azt látni, hogy már nem nagyon van kit mozgósítani, nem tudni pontos adatokat, mert mind a két fél hazudik a veszteségekről, de a legtöbb szakértő azt mondja, hogy az ukrán halálos áldozatok száma 100 000 fő körül lehet, inkább több. Az orosz lehet 200 000-es is, valószínűleg körülbelül ez a reális.
Ukrajna szempontjából ez azért tragikus, mert ha 100 000 ukrán halottra esne 350 000 ukrán orosz halott, ami nincs, akkor lennének nagyjából egyensúlyban a veszteségek. Tehát független attól, hogy Oroszország vélhetőleg közel kétszer annyi embert veszít, hiszen egyfolytában Oroszország támad, és a támadásban mindig több katona hal meg, mint a védekező félnél, de az Oroszországnak belefér, mert sokkal nagyobb erőforrásokat, humán erőforrásokat tud mozgósítani. És Ukrajnában valóban az a rengeteg mozgósított férfi már az ország napi működését is fenyegeti, amit egyébként szintén fenyeget az, hogy az oroszok gyakorlatilag szisztematikusan támadják az ukrán kritikus infrastruktúrákat, az elektromos energiarendszert, a vasútvonalat, a közútakat, még ugye ukrán részre egy-két tűzszúrás az, ami eléri Oroszországot. Tehát amíg az orosz hátország lényegében zavartan üzemel, egy-két látványos és esetenként sikeres ukrán támadás ellenére is. Addig az ukrán hétköznapokat még a hátországban is rendkívüli módon megviseli a háború, tehát gazdaságilag Ukrajna romokban van, és ha ne adj Isten vége lesz ennek a borzalomnak egyszer, bárhogy is, évekig, hanem egy évtizedig fog tartani, amíg óriási nyugati segítséggel, ami nyilván csak akkor lesz, ha Ukrajna bármilyen része megmarad függetlennek, sikerül majd újjáépíteni. Ha ne adj Isten Ukrajna összeomlik és Oroszország megszállja, Oroszországnak meg erőből nem lesz pénze Ukrajna újjáépítésére, nem is biztos, hogy célja lenne, akkor óriási nyomor és elhúzódó, akár évtizedes válság is várható az ukrán területeken. Európára visszatérve egy kicsit, Donald Tusk, lengyel miniszterelnök azt nyilatkozta még a múlt hét folyamán, hogy tudom, hogy lesújtóan hangzik, különösen a fiatalabb generáció tagjai számára, de lelkileg hozzá kell szoknunk egy új korszak beköszöntéséhez, a háború előtti korszakhoz. A nyilatkozatában eléggé arra teszi a hangsúlyt, hogy arra kell felkészülni, hogy akár Európa is belesodródik a háborúba, ha legalábbis jól értelmeztem ezt a beszédét. Tényleg ennyire közel vagyunk ahhoz, hogy Európa is gyakorlati részesévé váljon ennek a háborúnak? Hát Európa az első pillanattól kezdve Vladimir Putyin elnök már a háború előtti médiakampány részeként is az Ukrajna elleni agressziót, illetve a nyugattal szembeni fellépést igyekezett megindokolni. Tehát itt nem arról van szó, hogy Putyin csak Ukrajna ellen harcol. Ugye Putyin Ukrajnában minden ellen harcol, ami a nyugat. Hát egy autoriter, egypárti diktatúra vezetőjeként jó van egy-két ilyen kirakat párt, akinek Putyin engedélyezi a létezését. Őt zavarja az, hogyha egy országban több párt közül lehet választani, borzasztóan zavarja Oroszországot, hogyha homoszexuálisokat is embereknek tekintik, borzasztóan zavarja Oroszországot, ha bárki szembe mer menni az ő véleményével, zavarja Oroszországot az, hogy az egykor gyarmat és orban tartott népek, lengyelek, baltiak, finnek már függetlenként léteznek, és eszük ágában nincsen visszamenni Oroszországhoz. Oroszország egy nagy birodalom központjaként képzeli el magát, és ez különösen igaz Putyin elnökre és az ő hatalmi körére. Őket minden zavarja, ami ezzel szembe megy. Szerintük Oroszországnak ez jár. Tehát Oroszország 2005-6 óta őrült tempóban fegyverkezik, több agresszív konfliktust indított meg, 2008-ban Grúzia ellen, 13-14-ben Ukrajna ellen, 22-ben megint Ukrajna ellen. De ha nem csak a háborút nézzük, akkor kibertámadások, Észtország ellen kibertámadások, Finnország ellen, tehát Oroszország folyamatosan igyekszik a nyugatot gyengíteni. Nyilván ez fordítva is igaz, tehát itt nem barátságról van szó. Oroszország milliárdokat tolt a Brexit kampányba, mert úgy gondolta, hogy ezzel gyengül az Egyesült Európa. Oroszország komolyan befolyásolta az amerikai elnökválasztási kampányt, a mai napig milliárdokat tol bele, főleg szélsőjobboldali európai politikusokba és politikai pártokba. Tehát Oroszország az egész nyugat ellen harcol, csak egyelőre még nem fegyverrel. De mivel a nyugat beállt Ukrajna mögé,
és fegyverrel, kiképzőkkel, lőszerrel, meg irgalmatlan pénzzel támogatja Ukrajnát, tulajdonképpen már félig meddig hadviselő fél. Reméljük ennél nem megy tovább a dolog, de itt azért megnézzük akár az európai vezetők egyikének, másikának nyilatkozatait, akár az oroszok nyilatkozatait, különösen Medvegyev volt elnök, volt miniszterelnökét, akire a rossz rendőr feladatot rakta az orosz kommunikáció. Sajnos egyáltalán nem zárható ki egy eszkaláció, ugyanakkor minimális az esélye, hiszen mind a két oldalon, ha a NATO-ban a brit meg az amerikai tölteteket is, meg a franciákat is egybevesszük, illetve szembeállítjuk az orosz mennyiséggel, akkor 12 000 atomtöltet 6000 feszül egymásnak. Ez azért, mivel egy háborúban nem biztos, hogy meg tudjuk akadályozni ezek bevetését, nagyon komoly visszatartó erő, de annyiban Tusk elnöknek igaza van, hogy miniszterelnök úrnak, egészen egyszerűen véget értek a boldog békeévek. Gyakorlatilag 91-től 14-ig, sok ország esetében 22-ig az volt a forgatókönyv, hogy nincs háborús veszély, nem kellenek katonák, szorítsuk le minimálisra a védelmi költségvetést, fordítsuk jóléti kiadásokra, fordítsuk környezetvédelmi kiadásokra, növeljük a nyugdíjt. Most azt kell látni, hogy Oroszország mellett azért Kína is nagyon markánsan globális igényeket fogalmaz meg, és ezt a globális befolyást, a piacokat, a nyersanyagokat a nyugati világtól venné el. Ugyanúgy, ahogy Oroszország is a nyugattól akar nagyon sok mindent úgymond visszaszerezni, és ebben az esetben tudomásul kell sajnos venni, hogy jóval többet kell védelmi célokra, katonai kiadásokra költeni, már csak azért is, mert el kell riasztani az agresszorokat. Tehát azzal, hogy sokkal komolyabb haderők tartsanak fenn az európai országok, az nem feltétlenül azt jelenti, hogy háborúra készülnek, muszáj valamilyen szinten. Ez azt jelenti, hogy igyekeznek olyan hiteles erőt felmutatni, ami visszatartja az agresszort, elsősorban Oroszországot attól, hogy támadást hajtson végre. Oroszországtól, ezt megnézzük az elmúlt 14-15 év történelmét, sajnos egyáltalán nem áll távol. Tehát Oroszország egy agresszor állam. A legjobb védekezés vele szemben az, hogy olyan erőt mutatunk fel, aminek láttán az oroszok úgy döntenek, hogy ezt inkább mégsem lépnék meg. Kaiser Ferencnek köszönöm, hogy rendelkezésünkre állt. Köszönöm a lehetőséget, viszonthallásra.